S még elkap az álom az ében, csapdos az ősz lobogója sötéten. Fekszünk majd csalgatva. Mi az a Cube, és hogy fér bele egy egész világ? Már olyan világ, amit ti megteremtetek itt egy zenei performance alatt. A Cube ez egy képzőművészekből, zenészekből és színházi alkotókból álló alkotócsoport. Azért ez a nevünk, mert ugye ez fonetikusan a kocka szó, és van egy Pilinszky esszé, amiben a kocka kibontásáról beszél. És annak az esszének az a lényege, hogy ő azért nem hisz a reinkarnációban, mert ez az egy élet, ez is, hogyha jó perspektívából nézzük, akkor 1000-szer gazdagabb, tehát ugyanolyan végtelen gazdag, mint a reinkarnáció, csak attól, hogy az egy életben történik meg, még gazdagabb, és ez egy olyan hívó üzenet, ami köré jól lehet szervezni egy alkotócsapatot. A másik szervezőerő pedig, hogy mi csak vers és irodalmi feldolgozásokat készítünk, csak úgy, hogy ezt ne lehessen érezni, vagy ez a reményünk, hogy ne lehessen érezni, hogy ez ilyen szokványos versfeldolgozás, hanem a zene, a szöveg és maga a hatás az egyenrangú legyen. Mert az volt a tapasztalat, hogy a főleg a popkulturális szcénában egyre kevésbé figyelnek oda a szövegek minőségére és mondani valójára, és most már olyan szövegek tudnak slágerlisták élére kerülni, ami elképzelhetetlen lett volna még akár 20 évvel ezelőtt is. És ez egy ilyen, tetszik, ellentámadás mindenféle rossz érzet nélkül, hogy vajon ezek a egyébként mély vagy magas, hogy nevezzük, irodalmi szövegek, ezek megállják a helyüket egy ilyen zenei környezetben. Tehát a spiritualitás a ti zeneitekben eléggé felelhető. Ez mennyire tudatos, hogy ezt beleépítsétek? Unblock az irodalom, tehát hogy mondjam, ha azt mondod, hogy a mi zenénkben felelhető a spiritualitás, akkor igazából azt mondod, hogy a kortárs vagy a 20. századi magyar irodalomban felelhető a spiritualitás, és ugye több ezerféle nézőpontból lehet követni az életet. Van egy sík dimenzió, egy materiális dimenzió, és van, aki ezt választja, vagy ide menekül, vagy pont azt mondja, hogy ez is annyira gazdag számára, hogy elég. A legtöbb alkotóművész szeret több dimenzióban gondolkodni, esetleg elképzelni azt, hogy a valóság az nem egyezik azzal, ami az emberi érzékszerveknek adatott valóság, és ez a spiritualitás terepe, ami tulajdonképpen a zenei nyelvnek is a terepe, mert a szavak ugye bekorlátozzák az érzelmeket és a mondani valót, a zenének pedig nincs ilyen korlátja, az egy sokkal szélesebb spektrumot tud megfogni, csak persze nem a tudatot találja el, hanem a tudatalattit, és így hogy a zenének ez a spirituálisága és az általunk feldolgozott irodalomnak a spirituálisága így reményeink szerint összekötődik, tehát ezért a mi hatásunk is ez a spiritualitás, úgymond. Most örvény vagy testvér, mely pörög sógrik, helyre talál. Örvény vagy és örvény vagyok én is, örvény vagy és örvény vagyok én is, örvény vagy és örvény vagyok én is, örvény vagy. Ilyen, ha Radnóti ma élne, gondolod, hogy mondjuk a TikTokon publikálná verseit? Nem tudom. Fogalmam sincs. nem releváns ez a kérdés számomra. Hát ez nagyon tehát annyira nagyon sokféle alkotó van, de ebben a kérdésben kettőféle van. Az egyik, aki befelé próbál figyelni, és nagyon reméli azt, hogy ami ebből megszületik, azt mások is figyelni fogják. Van egy másik alkotó, aki feltesz, mint a karácsonyfa tetejére egy csillagot, és azt mondja, hogy tessék, itt van valami, ezt figyeljétek. És nyilván, aki ez a típusú alkotó, mint Petőfi, ahogy katonadalokat írt például,
ő lehet, hogy fel lenne a közösségi médiás oldalakon, de nem azért feltétlenül ezt jónak találná, hanem mert ott látná, hogy mennyi magyar fiatal tud elérni, és ő össze akarná rántani ezt a hazát. Radnóti nem tudom, hogy ez a kategória lenne. De ha megnézzük a 20. századi magyar költőket, nagyon hullámzó, hogy miben hisznek, és magukra hogy tekintettek. Tehát például József Attilánál meg lehet mondani, hogy melyik az a korszak, mint pont például, amikor Döntsd a tőkét, Ne siránkozz című kötetét írta, talán azt hiszem az a 3. vagy 4. kötete, amikor azt írta, akkor biztos, hogy fel lett volna a közösségi oldalakon, és ilyen a legegyszerűbb hangon szólította volna meg a munkás réteget. De ugyanakkor, amikor az íme hát megleltem hazámat, az biztos, hogy nem is akarta volna publikálni sehol valószínűleg. Mert hát ez teljesen egyértelműen, ott már az idő számára és a történelem nem lineáris volt, hanem egy spirális, amiből ő már kiszállt. És ez igaz a legtöbb 20. századi nagyköltőnkre. De egyébként mondjuk ez a 3-as dolog itt milyen arányban van egymással a koncert, a színház és a spiritualitás? Hogy érzed egyébként, hogyha nem ebben a felállásban vagytok, mint ma egy színpadon, hanem egy olyan környezetben, ami mondjuk színházi? A színházak közönsége az egyre idősebb, és a fiatal 10-20-as korosztály azt gondolja, hogy egyre inkább azt gondolja, hogy a színház egy avit dolog, és nagy mértékben igazuk is lehet ebben, mert a dramaturgia az utóbbi 70-80 évben keveset változott, tehát lineárisan mesél egy történetet, amit a mai befogadó fiatalok már rég-rég megugrottak. Már 5 másodperc alatt kitalálják, hogy mi a történet, és hova fog vezetni, és milyen hatások lesznek, és mi a vége. Tehát nem is azért unják feltétlenül, amit látnak, hanem már bőven tudják, hogy mi fog történni, és ezért a dramaturgiának szükségszerűen változni kell a korral. Ez nem azt jelenti persze, hogy igazodni kell a korhoz, hanem a darabokat a kor tempójában és a világban kell kezdeni. És aztán, hogyha ügyes a vezető, az alkotó, akkor visszavezetheti oda a befogadó felet, ahová ő azt egészségesnek, vagy egymásra figyelőbbnek gondolja. És ezért nekem az volt a feltevésem, hogy még a koncertek azok a helyek, ahol a fiatalok, vagy azok, akiknek mi üzenni akarunk, azok ki tudnak vetközni magukból, azok kint tudják hagyni a valóságot, és ezért tulajdonképpen mi azt mondjuk, vagy azt mondják rólunk, hogy ez koncertszínház, de valójában egy színházi formát keresünk. Tehát egy olyan előadói formát, amiben a nézőre gyakorolt hatás az nem múzeumszerű, hanem igazán élő és eleven. Ébred a csók. S még elkap az álom az ében, csapdos az ősz dobogója. Nagyon köszönöm a beszélgetést, remélem, hogy ezt a belső hangot a fiatalság meg fogja hallani és érteni a zenétekből, és egyre inkább közeledni fog hozzátok. Sok sikert kívánok! Köszönöm szépen!